Csütörtökön a Vasemberházba várta a hadirokkantak, hadiőzvegyek és hadijárvák Országos Nemzeti Szövetsége Nagykanizsai Hadigondozottak Klubja a tagjait. A programon Tóth Nándor alpolgármester is köszöntötte a megjelenteket, majd értékelték a 2015-ös évet. Az idei az nagyon jó volt, végre 72 év után mi is kaptunk egy kis kárpótlást az édesapánk után, és hát ennek nagyon örültünk, hogy 72 év után azért mégis, és nagyon jók ezek az összejövetelek, mert itt mindig emlékezünk meg a sorstársak egymást, hát amennyire lehet, vigasztalgatjuk ennyi év után is, mert felejthetetlen, hogy úgy nőttünk föl, hogy nem volt édesapánk. Egy törvénymódosításnak köszönhetően az év közepétől a hadijárvák 8550 forintos nyugdíjkiegészítést kapnak. Van fejlemény, jövő évre vilatkozóan Lázár úr ígéretet tett a hadirokkantak életményének rendezésére, mert 10 éve nem volt rendezve, és esetleg talán belefér abba a dologba, hogy a kiegészítést az alapnyugdíjba beteszik. Ez a tendencia, ezt szeretnénk elérni. Gerencsér József a Nagykanizsai Klub elnöke és egyben a HONSZ titkára nemrég kitüntetést vehetett át, melyet csütörtökön bemutatott klubtársainak. A hadirokkantak, hadiözvegyek és hadjárvák Országos Nemzeti Szövetsége jubileumi rendezvény alkalmából a honvédelemért kitüntető cím harmadik fokozatát adományozom. Budapest 2015. november 20-án dr. Simicskó István, Magyarország honvédelmi minisztere. Az elnök továbbá a jövő évi terveket is vázolta a klub idei utolsó összejövetelén. Ezek között megemlékezések, előadások szerepelnek.